Köszöntöm a Terézvárosi Magazin nézőit, mindazokat, akik csak most kapcsolódtak be adásunkba. Talán meglepődnek, vagy talán nem is annyira, hogy velem találkoznak itt a műsorban. Ennek egészen egyszerűen az az oka, hogy Paor Lilla kolléganőm, bár még nincsen influenza járvány, de egy kicsit megbetegedett, innen is jobbulást kívánunk neki. Remélem, hogy a jövő héten már ismét őt üdvözölhetik itt a Terézvárosi Magazinban. Ami pedig most következik, az önkormányzati percek. Egy témával foglalkozunk, pontosabban egy vendégünk lesz, Szentirmai Erzsébet szenior teniszvilágbajnok, aki nemrégiben vehette át a Terézváros sportolója elismerést, kitüntetést. Aztán Kis Bernadettel jön a terézvárosi programajánló, majd pedig magazinunk, amelyben egy szomorú esemény lesz. Hát mindenki hallott már nyilván róla, hogy elhunyt Kocsis Zoltán. Ráemlékezünk a magazinban, vendégünk pedig Dráfi Kálmán, tanszékvezető egyetemi tanár a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetemről. Az adás végén pedig megismételjük, ez történt a héten című összeállításunkat. Jó szórakozást kívánunk, töltsék kellemesen, hasznosan az időt. Minden évben a terézvárosi búcsú legfelemelőbb pillanatai közé tartozik, amikor a kerület kitüntetettjei átveszik elismeréseiket. Október 16-án délután az Eötvös utcai nagy színpadnál ünnepelték a díjazottakat. Hassai Zsófia polgármester köszöntőjében külön üdvözölte a kerület Kézdivásárhelyről, Temerinből és Lentiből érkezett testvérvárosi delegációit. Beszédében az ünnepek jelentőségéről, az ezekhez tartozó szokásokról, hagyományokról szólt. Mint mondta, Terézváros ünnepe Szent Teréz napjához kötődik. Az egyházi liturgia, rítusa és a búcsú, a kirakodóvásár hagyománya szervesen egészíti ki azt a folyton megújuló nagyvárosi életformát, amely a kiegyezéstől egészen máig városrészünkre jellemző. A polgármester örömét fejezte ki, hogy sokan ott voltak a délelőtti Szent Teréz templomban megtartott istentiszteleten, a körmeneten és az agapén. Ezt követően Íj és Gyula szavait idézve szólt arról, hogyan visz minket az élet a legszűkebb lakóhelyünk felől, a tágabb otthon felé. Minden ember büszke arra a helyre, ahol felnőtt, ahonnan jött és ahol él. Egy összetartó és önazonos közösség viszonozza is ezt a ragaszkodást, egyebek mellett úgy, hogy méltányolja a közösségért fáradozók teljesítményét és erőfeszítését. A mi közösségünk is a városrész legnagyobb ünnepe alkalmából tünteti ki azon tagjait, akik szakmai és emberi helytállásuk alapján ezt megérdemlik. Több díjazott élettörténete összekapcsolódik az 1956-os forradalom és szabadságharc emlékével, eseményével. Hallhattuk Hassai Zsófiától, aki végül átadta a kerület díjait a kitüntetetteknek. Az idén Terézváros posztumusz díszpolgára lett Gérec Attila költő, valamint Román Kovászki lengyel nagykövet. Terézvárosért kitüntetést vehetett át dr. Szécsi József, vallásfilozófus professzor, Terézváros mestere pedig az idén Pinci Imre Hentes mészáros lett. A Terézváros sportolója kitüntetés ezúttal a többszörös szenior világbajnok teniszezőnő dr. Szentirmai Ferencné birtokába került. A From Pál emlékérmet dr. Sági Viktória fülorgégésznek adományozta a testület. Egy életút elismerése egy Terézvárosban, egy terézvárosi lakosnak. Mit tetszik érezni? Hát tulajdonképpen régi versenyző vagyok, régóta teniszezem, és még a mai napig is bírom, és csinálom. Úgyhogy ennek köszönhetem, hogy az egészségemet, a mozgáskészségemet, és rengeteget segít a sport egészségügyi szempontból, munkabírás szempontjából. Ahogy lehet, minden nap megyek teniszezni. Titokban megkérdeztem, hogy megkérdeztetem-e nyilvánosan, hogy hány éves tetszik lenni, és én most nem hiszem el, ezt most be kéne bizonyítani, hogy mennyi is? 88.
Mi a hosszú élet titka? A sport. A sport az alapjában véve egészséget ad, és állandó mozgáskészség megvan. Amikor nem versenyeztem, mert kimaradt egy pár 10-15 év a versenyzésből, de mint edző dolgoztam, sőt, még akkor sokkal többet, mint a versenyidőszakban, mert ott szinte reggeltől estig pályán voltam és tanítottam. Hogy tetszett fogadni Terézváros elismerését? Jaj, hát nagyon meglepett engem, mert itt valahogy nem publikáltam, hogy mit csinálok, mondjuk a közvetlen szomszéd vagy a házba, azok tudták, hogy mit csinálok, és mikor, hol vagyok, de különben nem, és nagyon meglepett, és nagyon megörültem, hogy valaki felfedezett, hogy őslakó vagyok tulajdonképpen Terézvárosban, már nagyon régóta. Hát ünnepélyes keretek között a terézvárosi búcsón átvehette terézvárosi kitüntetést. Mit szólt, amikor megkapta ezt az értesítést? Tehát nagyon megörültem a kitüntetésnek. Itt a Terézvárosban van a Magyar Állami Operaház, 15 évet énekelettem, előtte egy évet az Operett Színházban. De az elmúlt 5-10 évben itt a terézvárosi katolikus templom ad otthon többek között, tehát az egy országos szervezet vallásközi párbeszédnek, keresztény-zsidó párbeszédnek. Ez egy napjainknak az egyik legfontosabb világ problémája. Az országban egyedül itt jelenik meg egy vallásközi évkönyv, ami egy kerületi szintű valami, a terézvárosi vallásközi évkönyv. Kedves doktornő, mit jelent ön számára a Terézváros, hiszen nagyon-nagyon hosszú évtizedek óta itt teljesít szolgálatot a Terézvárosi Egészségügyi Szolgálatban? Ennek megfelelően sok mindent. Szívesen dolgoztam itt x ideje, ha még engedik, akkor még egy rövid ideig még szívesen dolgozom itt. Tulajdonképpen folyamatosan szerettem ide bejárni, jól éreztem magam. Munkatársaimat is szerettem. A Szalóki főorvosnő az ugyanott kezdte a pályafutását, ahogy én, Náko professzorulnál, úgyhogy jól megértettük egymást, mentünk közösen továbbképzésekre. Ezek mindig jók voltak. Mert hagyomány, hogy a terézvárosi búcsú alkalmából adják át a kitüntetéseket, nyilvánosan kint a színpadon. Mit érzett, amikor átvette ezt a díjat? Pesgést, jó érzés volt, örültem. És hát egy kicsit meglepődik az ember. De hát végig sokat küzdöttem érte, dolgoztam. Jó érzés volt.